Ott van, ő az a hosszúhajú ifjú hölgy. Harry abba az irányba fordult, amerre Nick átlátszó ujja mutatott, s egy sudár természetű szellemet pillantott meg. Mikor a kísértet észrevette, hogy Harry figyeli őt, felvonta a szemöldökét, és egy falon keresztül távozott. Harry utána szaladt, mire egy ajtón át kijutott a fal túloldalán futó folyosóra, a szellemnő már messze járt, s a levegőben úszva egyre távolodott. Várjon, jöjjön vissza! A kísértet kelletlenül megállt, és néhány centiméterrel a padló fölött lebegve megfordult. Hosszú, leomló köpenyében derékig érő hajával gyönyörű jelenség volt. Harry az évek során sokszor látta már őt a kastélyban, de még sosem beszélt vele. Arca, tartása alapján mindig úgy képzelte, hogy büszke, rátarti szellem lehet. Maga, a szürke hölgy! A nő némán bólintott. A Holloway torony szelleme? Az vagyok. A madora nem volt éppenséggel szívélyes. Kérem szépen, a segítségét szeretném kérni. Legyen szíves, mondja el nekem, ha tud valamit az elveszett diadémról. A szürke hölgy ajka fagyos mosolyra görbült. Attól tartok, felelte elfordulva, hogy ebben nem segíthetek. Várjon! Harry nem akart kiabálni, de egy pillanatig erőt vett rajta a haragba forduló páni félelem. A szürke hölgy lebegve visszafordult, ő rápillantott az órájára, 3:12 volt. Iszonyan sürgős a dolog, magyarázta kétségbe esettem. Ha a diadém a Roxfordban van, mindenképp meg kell találnom. Nem te vagy az első Roxfordos, akinek a diadémra fáj a foga, vetette oda megvetően a kísértet. Évszázadok óta zaklatnak a diákok. Nekem nem azért kell, hogy jobb jegyeket kapjak, csattant rá Harry. Voldemortról van szó. Le akarom győzni Voldemortot. Vagy az se érdekli magát? A kísértet elvörösödni nem tudott, de áttetsző arca elhomályos volt, és amikor válaszolt, indulat feszült a hangjában. Természetesen, hogy képzeled, hogy akkor segítsen! A kísértet maga biztonsága megtörni látszott. Ez nem a kérdés. Hebegte. Anyám diadémja az anyái. A szürke hölgy szemlátomás dühös volt, hogy elszólta magát. Amíg éltem, mögte ki kényszeredetten, Holloway Helena voltam. Maga, a lánya? De ez akkor tudnia kell, mi történt a diadémmal. A diadém bölcsé tesz ugyan, felelte zavarával közködve a szellem, de alig ha hiszem, hogy önmagában győzelemre segítene, ha az ellenfeled volt. Mondom, hogy nem viselni akarom, heveskedett Harry. Nincs időm elmagyarázni, de ha a szívén viseli a Roxford sorsát, ha maga is akarja, hogy Voldemort eltűnjön, akkor mondjon el mindent, amit a diadémról tud. A szürke hölgy mozdulatlanul lebegett, és merően nézett rá. Harry csüggedés lett úrá, hát persze, a Holloway Helena bármit tudna, elmondta volna Flitwicknek vagy Dumbledore-nak, akik nyilván szintén érdeklődtek nála. Reményezetten megrázta a fejét, és már el is fordult, amikor a szellem halkan megszólalt. Elloptam a diadémot anyámtól. Hogy, mit csinált? Elloptam a diadémot, ismételte suttogva a Holloway Helena. Túl akartam szárnyalni anyámat. Okosabb nő, fontosabb ember akartam lenni nála. Megszöktem a diadémmal. Harrynek sejtelmesen volt, mivel érdemelte ki a szürke hölgy bizalmát, de nem is kérdezte, csak hallgatta, feszült figyelemmel a folytatást. Azt mondják, anyám sose vallotta be, hogy a diadém eltűnt. Voltáig úgy tett, mintha a birtokában lenne. Eltitkolta a veszteségét és az én szörnyű árolásomat, még a Roxford többi alapítója elől is. Azután beteg lett, és a halálos ágyán az volt minden vágya, hogy még egyszer láthasson engem, hűtlen leányát. Egy férfit küldött a keresésemre, aki sokáig ebbedet értem, de akit én mindig kikosaraztam. Anyám tudta, hogy ő nem nyugszik, amíg rám nem talál. Harry várta a folytatást, a szürke hölgy mélyet sóhajtott és hátravetette a fejét. A férfi felkutatott az erdőben, ahol rejtőztem. Nem voltam hajlandó beletartani, s ettől haragra gerjedt. A báró mindig is forró fejű ember volt. Felbőszítette az ellenkezésem, feltékeny volt a szabadságomra.
és ledöfött. A báró, csak nem a... De igen, ő, a véres báró. A szőke, hogy félrehúzta a köpenyét, fehér mellkasán sötét foltként égtelenkedett halálos rebe. Amikor észhez tért és látta, amit művelt, elkeseredésében önmaga ellen fordította a fegyvert, amivel elvette az életem. Évszázadok múltak el azóta, de még mindig gyötri a bűnbánat, még mindig hordja a láncait. Van is oka vezeklésre, fejezte be keserűen a szellem. És a diadém az ott maradt, ahová akkor tettem, amikor meghallottam, hogy a bárma közeledik az erdőben. Egy odvas fában rejtettem. Egy odvas fában? Visszhangozta Harry. Miféle fában? Hol? Egy albániai erdőben. Oda menekültem anyám elől. Albánia, suttogta Harry. Az űrszavam mögött csodálatos módon felsállított a rend, már értette, miért adta ki neki a szürke hölgy a titkot, amit Flitwick és Dumbledore előtt rejtve tartott. Ezt a történetet már elmondta előttem valakinek, igaz? Egy másik diáknak. Kísértett behunyt szemmel bólintott. Fogalmam sem volt, hízelget nekem, úgy éreztem, megért engem, együtt érez velem. Hát igen, gondolta Harry. Tom talán biztos könnyen át tudta érezni Hollóháti Helenának azt a vágyát, hogy olyan kincset birtokoljon, ami nem az én. Nem maga volt az első, akiből Denem kihízelette a titkait törölte. Mennyire tudott lenni, ha akart. Voldemortnak tehát sikerült megtudni a szörkehölgytől, hol van az elveszett diadém. Miután végzett a Roxfordban, elutazott abba a távoli erdőbe, és elhozta a rejtek helyű kincset, talán még azelőtt megtette ezt, hogy munkába állt volna Borgin és Burke cégénél. És miért nem választotta volna az albániai vadont, ezt a kipróbált menedéket, mikor sok évvel később egyszerre szükség lett egy helyre, ahol biztonságban meghúzhatja magát egy évtizedig. De a diadém, miután Voldemort féltett Horcruxa lett, nem lakhatott tovább egy hitvány faludoban, nem. A diadém titokban visszatért méltó otthonába, és Voldemort akkor csempészte be, amikor állásért folyamodott, fejezte be fennhangon a gondolatot Harry. Tessék. Akkor csempészte be a kastélyba a diadémot, amikor tanári állást kért Dumbledore-tól, magyarázta izgatottan Harry, úgy érezte, könnyebben választanál a kérdésére, hangosan gondolkozik. Vagy Dumbledore szobája felé menetrejtett el, vagy a visszaúton, de azért tényleg akarta az állást, mert akkor esetleg Gryffindor kardját is megnyúlhatta volna. Köszönöm. Nagyon köszönöm. Harry sarkon fordult és faképnél hagyta a tökéletesen megzavarodott Hollóháti Helénát, a bejárati csarnokba érve, aztán megnézte az óráját. 5 perc volt még éjfélig. Én már biztosan tudta, hogy mi az utolsó Horcrux, de hogy hol van, arról még mindig sejtelme sem volt.